Sziasztok, Matyi vagyok, ez itt a Gamer Twins első játékbemutató videója, amiben a Penumbra Overture-t fogom nektek személyesen bemutatni, és bele is kezdenék a játék bemutatásába. Ugyebár először is azt akarom letisztázni, hogy ki is készítette ezt a játékot, hát tudtommal, és igen, így van, a Frictional Games Studio csinálta, akiknek több játéka is volt már, és ez a Penumbra Overture is csak egy része a 3 Penumbra játéknak, de egyelőre csak az első részt fogok végigjátszani, és most egyelőre csak ezt fogom be nektek bemutatni. Na most a játék fajtája az horror játék, mindenképpen horror játék, ez a fő, úgymond nem is tudom, hogy milyen, de ezen belül is szét lehet osztani, ugyanis ez egy horror bujkálós játék. Nem ilyen Doom-féle, hogy lősz össze-vissza, meg mit tudom én, ez is a lényeg a játéknak, hogy igazán nem is tudsz megölni benne szörnyek, vagyis hát még az első részben meg tudsz, de nagyon nehezen, és nem is ez a lényeg a játéknak. A játék lényege az igazából, hogy beszívjon az atmoszférájába, egy bizonyos hangulatot megteremtsen, és ezt a és nem enged egyszerűen el a játék innentől, és nagyon félelmetes játék szerintem is, és a tesóm szerint is, és nagyon sokak szerint. Ugye emellé még ugye elmondanám, hogy a Frictional Games csinálta még az Amnéziát is, az Amnézia játékot, ami ma a világ legfélelmetesebb játékának van betudva, de szerintem az semmi amúgy ehhez képest, de embere válogatja. Szóval bujkálós játék, amiben nem lehet szörnyeket ölni, szóval nem az van, mint egy AC-ban, vagy egy nem tudom, egy Splinter Cell-ben, hogy meglátsz egy ellenfelet, szörnyet, odamész és akkor egy látványos animáció közepette megölöd, hanem meglátod, megijedsz, és el kell bújnod a sötétben, és látod, hogy elcsúszog előtted a szörny, és hogy azt figyeled, hogy mikor tudsz a háta mögött elcsúszani. Ugyebár. Na akkor egy kicsit a mechanikájáról a játéknak, ugyanis a játékban nagyon jó a fizika. Szóval, de tényleg ez nagyon sokat hozzátesz a játékhoz egyébként, hogy a fizika az eszméletlen jól meg van benne csinálva, szóval sokszor kapsz olyan feladatot, hogy verj le egy lakatot, jó, ez most így nem tűnik nagy vasszizdasznak, amikor elmondom, de nagyon jól imitálhatja az ilyen képsor, hogy milyen jó a játéknak a grafikája, hogy például verj le egy kővel egy lakatot, vagy egyszerűen csak úgy mész a játékban, bármi, hát nem bármi, de szinte minden felemelhető, hogyha jönnek a szörnyek a bizonyos tárgyakkal, elbarikádolhatod az ajtót, elbújhat szekrényekbe, szóval nagyon sok minden van így a mechanikájának a játékkal, de nem is beszélnék az ilyesmikről tovább, inkább jöjjön egy alaptörténet a játékról, hogy mindenki tudja azért, hogy hogy miről is szól igazából ez a játék. Főszereplője ennek a játéknak Philip, aki egy egyetemi tanár, nem is tudom, hogy milyen tanár most így hirtelen, akinek már nagyon kiskorában az apja eltűnt, ugye. És már ilyenkor, amikor ő már felnőtt volt és tanító, kapott egy levelet az apjától, amiben az volt beleírva, hogy az apja elment Izlandra, és hogy égesse el ezeket a dokumentumokat, és soha nem menjen utána, soha, soha, soha. Na most ugye Philip, hát egy emberi kíváncsiság, 2, azért is utána ment, mivel halottnak hitte az apját, mert nagyon rég el volt már tűnve, és ezért Philip igenis utána ment Izlandra, és a játék alapjába véve egy hajóba kezdődik, és majd, azt most nem mondom el, hogy hogyan, bekerülünk egy bányába, egy sötét bányába, és ez a játék ott is fog játszódni. Most egy kicsit arról, hogy vagy mit is érzek úgymond a játék felé. Hát szerintem ez a játék nagyon jó. Én már nem tudok rajta igazán, és hát nem is tudom, tudok amúgy rajta nagyon félni, csak már láttam pár képsort, de nem is ez a lényeg a játéknak, hanem az, hogy szerintem a hangulata, meg az atmoszférájából, hogy beszippant, egyszerűen csodálatos szerintem az ilyesmi ebben a játékban, és ezért nekem nagyon az egyik kedvenc játékom, tesóm Zoli is nagyon szereti, ő még talán jobban, mint én, meg ő még talán többet is játszott vele, és hát nem is tudom, hogy mit mondjak még erről. Szerintem úgy igazából ennyi. Bemutattam az alapot, és majd jön a gameplay, és mindenki eldönti magának, hogy tetszik is-e végül is neki ez a játék, és majd a gameplayekhez jó szórakozás. Na, sziasztok!